Sziasztok újra! Nem viccelek, gyerekek, oké, értem, én nagyon sok embernek bejött a videó. Azért ennyire nem számítottam rá, hogy ez tényleg tetszeni fog. Nem viccelek, 38 ember írta rám, hogy most azonnal folytassam. És nem túlzottan észrevehető, nálam jelenleg sötét van, tehát ez most már azért 8 óra van. Csak a videózás miatt van fény, én ezt amúgy sötétben nem merném, de hát a ti kérésetekre legyen, folytatom egy kicsit ezt a játéknak titulált valamit, ezt a Spooky House of Jumpscares. Gyerekek, hát azért az respect, tehát room 100, nem is szarakodunk, indul a menet. Tü. Azért. Fú, gyerekek, azt meg kéne olajozni rendesen. Nem igazán azt csinálta, amit mi akartunk. Nyikorgott az rendesen. Úristen. Úristen, most komolyan? Tényleg ilyen ne játszom? De jó. Megint volt ilyen zöld takony a földön. De nem tetszenek ezek a hangok. Miért lett ilyen rohadt nagy csönd? És gyerekek, ez zavaró az a csönd. Nem merek bemenni egyik ajtón sem, félek, hogy visszajutok oda, ahol az a lagd. Az a takony ember volt. Ez is lagd. Mindegy, zárva. Ezt remélem ti is hallottátok. Ez most beszaratott levél. This was ne csináld surprise, annak nem örülünk. Azt mondja, hogy that there would be another entry. Another actual entry. Now you disband. Your influence sosem mehetek el. Hossz! Azt a kurva. Gyerekek. Azt a rohadt élet. Úristen. Hallod. Úristen, hát tiszteli. Igen. Erre még hangosabb. Ott egy ajtó. Egy ajtó kívül a cuccon. Fú, gyerekek, ez most nagyon, nagyon csúnyán beszaratott. Megint fény. Fényt azt szeretjük, csak nem ennyit. Nem. Nem, akkor egyenest kell menni. Egyenest. Jobbra. Akkor várja. Egyenest, jobbra, egyenest, jobbra, egyenest. Egyenest, jobbra, egyenest, jobbra, egyenest, jobb. Egyenes, akkor megint csak, egyenes,
jobb, egyenes, bal, ajtó. Szia! Ú, ne csináld! Ú, gyerekek, szorakoztok ti itt velem. Az rohadtó para. Ú, ez mik ezek a hangok? Miért vannak ilyen hangok? Ez milyen láng ez? Ez azért... Öcsém, az Avatar animében lehetett ilyet látni. Itt is megint minden lángol. Itt is minden... Úristen, de szép vagy. Ó, édes Istenem. Ennek nagyon csúnya hangja van. Ú, gyerekek. Ne csináljátok ilyenet, nagyon fosok. Én nagyon félek az ilyenektől, engem valami elém fog ugrani. Asztal, üres asztal, és még most még gyertya sincs. Valami egy gyertya lenne rajta. És akkor még itt mondták, úristen, mi ez az ő takony. Beleugrok, az fáj, bele se tudok ugrani. Miért állt meg egy pillanatra a zene? Még a háttérzaj is elhallgatott. Nagyon nem tetszik nekem ez, gyerekek. Ez nekem nagyon nem tetszik. Nincs itt senki? Nagyon nem tetszik ez a hang. Megváltozott minden. Most már másfajta ajtók vannak. Zárva. Semmi kötőmben van. Jézusom, mi ez? Nagyon remek, most már vér is van. Ez ennek rohadtul tudok örülni. Szerintem valami kijött. Kigyütt. Azt tudod, de nincs. Úgy ne szorakozzál velem, itt a levél. Igen. Igen. Nem tetszenek ezek a hangok. Valami. Kell még öt ilyen kis kard, azt hiszem. Meg kell találnunk ilyen szedatívek, nem tudom, hogy ez micsoda. Ő csak nevet. Úristen. Without more chemicals to keep this... Úr, nem merek olvasni, mert ez itt nem figyeltem mellette a folyosót. Te szorakozó velem. Ezekkel lehet csinálni valamit? Ez bent lebeg az a T-rex fej. Itt is. Ennek ilyen pillanatok, amikor elhagadt minden. Nagyon nem tetszik. Gyerekek, ez rohadtul nem tetszik nekem. Onnan jöttünk, azt néztük, azt az ajtót. Locked. Én oda nem megyek. Túl sötét. Jó, itt még nem voltunk. Te jó vér középen. Igen. Igen. Her clicking coming from the... Nem tudom, mit fog csinálni. Vagy mit akar csinálni. Meg vannak a pókok. Remek. Mert eddig ezek a kis táblák nem voltak ijesztő, nem? Most jön pók.
Igen, itt mondták, hogy nem mondtam el, hogy mit, itt van ilyen kis toplista. Beírom a nevem, és annyi volt. Úristen, gyerekek. Úristen, ráz a hideg. Jézusom is innen. Jó, legalább tudom, mire kell számítani. Egy kis tutulás. Nincsen cica. Hol a cica? Spooky háza. Jó van, oké, menjünk, sicsit. Legalább itt tudom, hogy itt nem kell nagyon szarni, mert itt nem lesz olyan, se olyan követős. Önfikamen. Itt is van bebörtönzött asztal? Van, hát miért lenne? Bűnöző asztal. Jaj, ne csináld, itt megint lesz akkor az őző. Ti most szórakoztok velem. Mrs. Spook. Wow. Okay. Mel of the Spook. Remek játékaid vannak, édes kis csillagom. Hát ez fantasztikus. És akkor ilyen... ezt most mondjuk élvezem. Mindenkire kidúrjon a feje. Na hát ez remek játék volt, oké. Mi a harmadik? It's the dark game. Na, új ember a börtönbe, bebörtönzött szék. Itt az asztal jó van. Ő még mindig gonosz. De jó. Múltkor jobbra mentünk, most megyünk balra. Gyerekek, basszus, 180-on van a vérnyomásom, nem jó. De... púzusom, érted már? Így jár a szívem. Azt! Újabb ezék. Gépek, hát ha itt megtudunk valamit. Get Mario. Tudok kiderült tényleg. Hát itt a hatosról meg tudunk valamit. Itt a házról semmi. Semmi egyéb. A többit meg már... Istenemre mondom, tudom. Ez mindegyiktől már összecsinálom magam. Mi volt ez a csattanás? Szakadt kép a falon. És gyerekek, ne csináljátok ezt velem. Valaki jöjjön ide, ezt vigyel el innen. Megint itt ez a zöld takony. Mindig attól félek, hogy jönni fog a takony ember. Az a... Az a baj, hogy... attól szarok, hogyha folyamatosan sprinterek, akkor mindig sűrűbben fognak jönni a jumpscare-ek. Mi ez a világítás, érted? Te reszketek! Komolyan mondom, remegek, olyan szinten félek. Na végre. Eljöttünk jobbra. A legvégén itt volt ez a cucc, összeszedtük a card key-t. Még jönnek vele, hogy az 500. map után jönnek a csavarok. De jó. Igen, és akkor
Itt a pók, igen. Jó. Au. Pók is átjön a falon? Nem, ahogy nézem, a pók nem jön át. Ez nem tudom mi. De jön a pók is. Mondjuk a pók az elég lassan jön. A póktól annyira nem kell tartani. Gondolom ezekből a lyukakból jön. Tényleg csodálatosabb hangjai vannak. Hangok vannak ebben a játékban, komolyan mondom. Szakadt kép, mindenhol van egy szakadt kép. Füst. Nem tudom. Kurva anyádat. A rohadás vinne a... Új, és itt le lehet esni? Nem. Nem tudom, a többi helyen mi van. Ugye jó, hogy arra fogok menni. És köszönöm, muszáj néznem a másik oldalt is, hát... Egy, de jó vagy. Na mi van? Hülye hangjuk van. Most a pók az nem ijesztő. A kurva anyádat. Ezt nem bírom. Nem bírom. Bebörtözött szék. Itt az asztal hozzá. Megint ez, aki valaki az emeleten húzogatja az asztalt. Igen, kaptam azt a tippet, hogy ne nagyon nézelődjek, mert úgyis ismétlődnek a szobák. Ez mi? Hát te mi a szar vagy? Ez nem tudom mi. Honnan jöttem, az fix. Most megint elhallgatott egy pillanatra minden. Gyerekek, ilyen rohadtó fasok. You are here. Ha köszi, ezzel rohadt sokáig megyek. Ez aztán a térkép. Itt vagy. Nekünk már tényleg csak 10 szoba. Tényleg nem több, 10 szoba. Annyit bírjunk ki most ilyen követős, iszonytató, gusztustalan, cuppogós, undorbán jumpscare takony ember nélkül. Takony ember nem tér vissza, most pókok vannak. Igen, itt a bokrok. Asztal, semmi levél. Kép. Rocker villa. Ez... Ki a faszom? Jaj, gondolom ők a ezék, a készítők. Neked is csuklik, neked is, és neked is csuklik szerintem. Nagyon sűrű csuklik nektek az édesanyátok. Sok ember elküldött titeket már elég messzire az hódzér. Az utolsó szoba, az utolsó szoba. Ezzel már átszaladok komolyan végre, mert itt a paradicsom. Itt a cica. Jó, most már dobozból néző ki, mi? Hülye gyökér. Ugyanaz a levél, tök ugyanaz. És komolyan mondom, valaki, aki tud angolul, ezt fordítsa már le nekem, mert érdekel. Az első sor az megvan, tehát csak sajnos nem vagyok túl jó angolos, tehát azt vágom, hogy tudom, hogy valami követ. Tehát azon kívül semmi, meg ez itt egy cica, egy törékeny cica. Fú, gyerekek.
Fú, rohadt életben. Hát ilyet még az életben nem csináltam videózás közben, de... Hát erre rá kell gyújtani. Kezd kifogyni. Egyik jobb, mint a másik. Tök jó hírek. Gyerekek, nagyon szarok. De miért kell mindig választás elé állítani? Nagyon jól tudom, hogy mindig a rossz ajtót fogom választani. Örökösen. Sose fogom a jó ajtót. Most jobbra megyek, eddig balra mentem. Hú, megint papír. Ez mi a szar? Te mi az Isten vagy? Ilyen elbaszott... Mit tudom én, ilyen kecskebék a baba kombináció. Itt is az égőház. Tinta. Not quiet. Quenching my thirst. Thirst is terrible. Stains are terrible. I don't think drinking it was a very romantic idea. És akkor még ilyen romantikus ötletei támadnak. Hát, te normális... Normális vagy te, édesfiam. Mi ez a hang? Mi ez a hang? Tíz szobát jöttem tovább. Az szép csillár. Jó, jó, megyek tovább. Megint ez a hang. Meg itt a takony ember. Takony ember visszatér. Igen, itt a takony. Ott van. Itt a takony ember visszatért. Hát ez nagyon jó. Hú, de jó. És meg szart se látni. És megyünk zseblámpával. Hú! Hús. Takony ember, érted? Ez kit érdekel itt a takony ember? Azon ide látom. Ott jön. Szembe tök egyenest. Ez repül? Menjen oda, tudod ki? Tudod, mikor megyek én ide? Hülye vagy, úgy ráz a hideg. Dehogy megyek oda, hagyja engem békén, ne hívogassál. Eltűnt a zene. Ez szebb képek, komolyan. Bebörtönzött szék. Igen, itt a gyertyás asztal. Rohadtul szidják az anyátokat, ugye remélem tudjátok. Nem kell, nem kell, nem.
Nem merek nézelődni. Érted? És még ott a szellem még mondja, come here, gyere ide, gyere, menjen hozzá, tudod mi a nyavaja. Nyolc szoba, könyörgöm, kíméd meg az életem, nyolc szoba. Nem sok, már csak hét, hat, jól hír, jól hír. Fura ismétlődnek egyébként a szobák. Még egy papír. Találtam valamit ma. Valami nem volt nekem túlzottan romantikus. Az én satisfy passz. Mindegy, nem volt unromantikus volt. Nem volt romantikus. I awoke today from a brief faint and found before me a bottle of red wine. Találtam egy üveg vörös bort. Az én részemre egy üveg bort, egy üveg vörös bort. Nem vagyok biztos benne, melyik évben. For there is no label. All I gather, nem tudom egyébként, hogy jól fordítom-e. All I gather is that I test a strong remedy. Jó, gyerekek, két szoba, érted? Utolsó. Utolsó szoba, megint az eltépett kép. Itt a cica, rohadná meg. Jó, jó, oké, gyerek, pont nem. Gyerek, te komolyan fél 90, nem merek tovább játszani vele. Eljutott a 200. room, ez egy 2 királyság van. Hősök vagyunk, eljutottunk. Úristen, gyerekek. Atya úristen. Tehát összegezzük, mi történt ez a 100 nap alatt. Tehát nem elég, hogy a takony ember visszatért. Nem sokáig, tényes való. Tehát arra most panaszt nincs, tehát takony ember követett 5 pályán keresztül, talán 6, nem tudom. Jöttek a pókok. 3 is. Hál' Istennek azokkal sok problémám nem volt, egyszerre megöltek, de utána tudtam, az ellenszer fuss. Jött a szellemlány, aki olyan rohadtul ijesztő volt, hogy szerintem én ma rémeket fogok álmodni. És ráadásul még kérte is, hogy hey, gyere ide! Ezt egy diszkóban még elnézném, tehát hogy így tudod, így jön feléd egy hófehér csaj, szétesve, mit tudom én, és így jön, hogy gyere ide, baby! Akkor még azt mondom, de ilyenkor nem, tehát azt a rohadt élet, gyerekek. Fú, én rohadtul féltem. Úgyhogy én ezt biztos, hogy nem folytatom ma. Ezt szent, hogy nem. Ezt nincs az az Isten. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogyha megnéztétek a videót. Ha tetszett, lájkoljátok. Ha nem tetszett, diszlájkoljátok nyugodtan. Szerintem még én is fogok rá egy diszlájkot nyomni. Utálom az ilyen játékokat. És mind a 38 embernek szívből üzenem, hogy ti is játsszátok végig. Tudom, hogy a játékban nincs olyan rohadtul sok hang, ezt a fülhallgató azért igencsak igényesen vissza tudja adni. Játsszátok végig. Nagyon szépen köszönöm. Sziasztok!